1762 tavaszán Mária Terézia császárnő rendeletet bocsátott ki a székely határőrség megszervezéséről. Bukov generális és Bornemisza főkirály bíró a csíkszeredai Mikóvár elé rendelt tömeget felszólította az azonnali fegyverfelvételre, de ezt a székelyek megtagadták, mivel a rendelet korábbi szabadságjogaik elvesztését is tartalmazta. Nem szülőföldjük védelmére, hanem osztrák tisztek parancsnoksága alatt más országokban való hadviselésre is kötelezték őket. A fenyegetések, bántalmazások, a kegyetlen erőszak fokozta a székelyek ellenállását. Beke István delnei, Zöld Péter szentléleki plébános és Lázár István Bruchentál erdélyi kormányzó korábbi titkára a székely nép mellé állt. Lázár János és Bethlen Miklós grófok támogatták a királynői rendelet végrehajtását. A zaklatások elől a férfiak Zöld Péter tanácsára, a havasokra menekültek 1763 telén. A megkínzott, tömlöcbe vetett emberek egy része felvette a fegyvert, de később ők is visszaadták. Zsiskovics tábornok egy százada december 29-én a madéfalvi asszonynépet télvíz idején kegyelem nélkül kihajtotta a községből a mezőre. A székelységnek nem volt fegyvere, mivel a Rákóczi szabadságharcban való részvételük miatt büntetésképpen harci eszközeiket elkobozták. Ezért kemény hangú tiltakozó levelet és kérvényt juttattak el a határőrséget szervező bizottsághoz, melyben székelyvérrel szerzett kiváltságaik, ősi nemesi szabadságjogaik megsemmisítése ellen emelték fel szavukat. A székely zendülők Madéfalván gyűltek össze. 1764. január 7-én hajnalban Karató alezredes 1350 katonával körbefogta és ágyútűz alá vette az alvófalut. A menekülni próbáló védtelen embereket agyonlőtték és lekaszabolták. Fél ezerre tehető a halottak száma. A bűnfenyítő bizottság százakat vetett tömlöcbe, több évi börtönbüntetést szabva ki rájuk. A csíkszeredai vár előtt felállítottak egy akasztófát, és ráaggatták a kötél általi halálra ítéltek neveit. Nem lehetett őket felakasztani. Mind halottak voltak már. Legyilkolták őket Madéfalván, azon a véres hajnalon. E tragikus, sorsfordító esemény szomorú következménye volt, hogy a székelyek tömegei hagyták el szülőföldjüket, és Moldvába menekültek.